A Bácsföldvári Vojvodina futballklub saját pályán 2-0-ra legyőzte Tavankút csapatát, így csak egy ponttal vannak lemaradva az első helyezett hódsági Textilac csapata mögött. A Vósa játékosai a tavaszi szezon egyik legjobb mérkőzését játszották le vasárnap. A kékek csúcsjátékot mutattak, küzdöttek, harcoltak, törekedtek, és az edzéseken elhangzott összes kulcsfontosságú dolgot betartották, ami 2 gólt és 3 pontot eredményezett. A mérkőzésen Bratislav Jelić szerzett gólt a 71. percben. Ez volt a jubiláris 50. gólja a Vósa mezében. Nenad Pecárszki pedig a 80. percben talált be az ellenfél hálójába. Hiszik vagy sem, még a 2 gólt is kidolgoztuk az edzéseken, úgyhogy minden elismerésem a fiúknak a küzdelemért, az elkötelezettségért, amiért ma engem ennyire boldoggá és jókedvűvé tettek. Nem találok szavakat, nagyon elégedett vagyok. Az első fél időben volt 200%-os helyzetünk, ám mégsem sikerült gólt lőni. Ezért megbeszéltük, hogy a második fél időben türelmesek leszünk, és megjön az a gól is, ami meg is valósult. Sőt, az egy helyett 2 találatot sikerült szereznünk. Úgy gondolom, hogy a mérkőzést méltóképpen zártuk. Természetesen szükség van arra, hogy még néhány apró részletet kidolgozzunk, és apró hibát kijavítsunk, hogy ezek ne legyenek rossz hatással a verseny további részére. A Vósa vezetőségére és játékosaira sűrű beosztás vár. A vasárnapi hazai meccs után szerdán Apatinba utaznak, szombaton pedig ismét házigazda szerepben lépnek pályára, amikor vendégül látják a jelenleg első helyezett hódsági Textilac csapatát. A következő mérkőzésen a jól ismert Apatini csapattal csapunk össze, már szerdán, de itt is törekedni fogunk, és abban bízom, hogy erről a meccsről is mosolyogva és boldogan fogunk hazatérni. Még egyszer szeretnék gratulálni a csapatomnak, a legidősebbektől a legfiatalabbakig, azoknak is, akik ma nem voltak a 18 játékos között. Nagyon büszke és boldog vagyok, és minden elismerésem az övék, a mai mérkőzés minden pillanatáért.